Sziasztok! Ez itt a Garabonciás, az Utazó Médium YouTube csatornája. Ebben a videóban novemberi előrejelzéssel érkeztem, remélem, hogy tetszeni fog és hasznosnak fogjátok találni. Kezdjük is a Skorpió csillagjeggyel. Skorpióként minden évben a legmozgalmasabb időszak a november számodra. Nem csak azért, mert ilyenkor van a születésnapod, hanem azért is, mert novemberben különösen érzékeny és befogadó lehetsz az energiákra, változásokra. Igyekezz magad védeni azáltal, hogy tudatosabban szemléled a környezetedet és nem veszel minden negatív rezgést magadra, különösen azokat amik nem is neked szólnak igazából. Tanácsok novemberre: ha Skorpió vagy, ne félj az ismeretlentől, mert végtelen lehetőséget tartogat. Kapcsolati téren az őszinteségnek kell dominálnia, ezzel elkerülhető minden felesleges csalódás másokban is és saját magunkban is. A közöny ellenszere mindig a szenvedély. Csinálj olyan dolgokat, amik szenvedéllyel töltenek el és teljes mértékben elkerülheted a kiégést, depressziót, melankóliát. A nyilasoknak mozgalmas lesz a novemberi hónap, résen kell lenniük, mert a hónap első felében többször is provokációnak lesznek kitéve mások által. Figyelj oda, ne ülj fel erre a vonatra, próbáld megkerülni a hónap első felében a konfliktusos helyzeteket, mert hosszú távon negatívan jöhetsz ki belőle. A hónap második fele gyorsan el fog repülni, szinte észre sem veszed és már a karácsonyi készülődésben találod magad. Tanácsok novemberre: ha nyilas vagy, mindenféle félelmünket legyőzi a szembenézés. Sötétségben ragyog fel legszebben a fény, ami kivezet minket a mélyről. Ha elszigeteltségben találod magad, kapcsolódj a legbensőbb éneddel. Ilyenkor van a legkevesebb zavaró tényező körülöttünk, használd ki lehetőségként és fedezd fel a valódi éned. Nem érdemes túlságosan ragaszkodnunk semmihez és senkihez, mert ezzel meggátoljuk saját magunkat a növekedésben. A Bakok számára mozgalmas hónap lesz a november. Végre elkezdheted eddigi munkád után learatni a babérokat, talán még munkahelyi bónuszban, vagy előléptetésben is részed lehet. A magánélet viszont ennyire nem alakul fényesen, ott stagnálás lesz egész hónapban. Tanácsok novemberre: ha bak vagy, szorongást válthat ki belőled, hogy ebben a hónapban sok időt fogsz egyedül tölteni. Találd meg az erősségedet, ami benned rejlik. Ez nem más, mint az önálló ötletek, gondolatok, olyan hobbik, amikre eddig kevés időd jutott. Ne szorongj a jövőn, ha a saját utadat járod, fokozatosan rájössz, hogy mennyi mindenben jó vagy. Az élet visszaigazol majd és ebből erőt, önbizalmat tudsz meríteni. Vízöntőknek különösen kedvező hónap a november a megmaradt szabadságaik elhasználására, nyaralásra, telelésre, sőt, érdemes most új területeket meghódítani a munkaerőpiacon is. Ha munkát keresel, akkor jobbnál jobb ajánlatokkal találhatod szembe magad egész hónapban. Tanácsok novemberre: ha vízöntő vagy, a kikapcsolódás és bulizások közepette fontos, hogy megtartsd az egyensúlyt és nem billenj ki a függőségek felé. Különösen oda kell figyelned ebben az időszakban arra, hogy ne esd túlzásokba és ne lépd át mások, valamint a saját határaidat se. Használd ki ezt az időszakot a feltöltődésre és az én időre. Ha halak a csillagjegyed, akkor az utóbbi időszak pénzügyileg kedvezőtlenül alakulhatott. A váratlan kiadások miatt előfordulhat, hogy hozzá kell nyúlnod a tartalékokhoz is, de ne aggódj, november tökéletes lesz arra, hogy helyre billenjenek az anyagi dolgok. A fáradhatatlan munkád és tenni akarásod meghozza az eredményt és még félre is fogsz tudni tenni a hónap végén. Tanácsok novemberre: ha halak a csillagjegyed, az igazi értéket a jellemünk adja, nem pedig a visszaigazolás, vagy mások elismerése. Cselekedj minden helyzetben úgy, ahogy te magad helyesnek ítéled meg, és ne adj a kelleténél többet mások szavára. Ne akard irányítani azt, amire nem lehetsz hatással és megkíméled magad egy csomó felesleges görcstől. A Kosok számára elég sok fejfájást fog tartogatni a novemberi hónap. Anyagi okok miatt felütheti a fejét viszály családban, amit a Kos mindenképp meg szeretne úszni. Sajnos az események úgy alakulnak, hogy nem lehet a konfliktus helyzetet kikerülni, így bele kell, hogy állj a családi kupaktanácsba. Tanácsok novemberre: ha Kos csillagjegyű vagy, az igazi növekedésnek előfeltétele, hogy megtanuljuk elengedni mindazon dolgokat, amik már nem szolgálnak minket. A dühödet és megbántottságodat építésre és ne pusztításra használd, mert csak így van értelme a bosszantó szituációknak is. Elkerülés és szőnyeg alá söprés helyett tanuld meg, hogyan lehet düh és harag nélkül kezelni a személyes konfliktusokat, hogy ne maradjon tüske egyik félben sem. A bikák nagyon szentimentálisak lehetnek novemberben. Könnyen sérülhet az önbecsülésük a kapcsolatukban.
Fontos, hogy tudd, ez nem a párod miatt, vagy miattad történik, egyszerűen csak ez a hónap ilyen bolygóállásokat tartogat most számodra. Tanácsok novemberre: ha bika jegyű vagy, járd a saját utad, maradj önazonos, és gyakorold, hogy milyen, ha az adok-kapok egyensúlyban van. Fogadd a bókokat, ajándékokat, mert lesznek ilyen alkalmak is. Higgy magadban, mert minden erőd saját magadból fakad. Menj el kirándulni, ha teheted, és minden stresszed elszáll pillanatok alatt. Kevesebb munka és több szabadidő a kulcsmondat számodra novemberben. Az ikrek életébe visszatérhet novemberben egy személy, akivel az utóbbi időben már nem tartották a kapcsolatot. Ez a személy az élet minden egyes részletében felfordulást okozhat a puszta jelenlétével is. Lehet egy régi kapcsolatod, közeli rokonod, vagy barátod az illető. Ne hagyd, hogy felforgassa az életed, és próbálj meg tisztes távolságban maradni tőle. Ne feledd, nem véletlenül szakadt meg a kapcsolatod vele korábban. Tanácsok novemberre: ha ikrek a csillagjegyed, tanulj meg megbocsájtani másoknak és saját magadnak is, időnként mindenki szokott hibázni, hiszen erről is szól az életünk. Tiszteld saját magad és a határaidat is, fókuszálj a jelenre, mert ezen múlik a jövőd. Ne révedj sokat a múltba, mert hamar azon kaphatod magad, hogy eltelt megint egy hónap és nem haladtál a kitűzött céljaid felé. A rákoknak a november kifejezetten nyugodtan és eseménytelenül telik el. Szinte már-már unatkozni fognak, amit cseppet sem fognak bánni. Az év végéhez közeledve figyelni kell a vonalakra, mert felszaladhat némi plusz. Tanácsok novemberre: ha rák a csillagjegyed, érdemes lehet a jövő évi terveket megfogalmaznod magadnak és a párodnak is, mert könnyen kipattanhat ebben a témában félreértés közöttetek. Hétvégente mozduljatok ki, mert a párod most kifejezetten igényelni fogja, hogy ne csak a négy fal közt legyetek együtt. Ha teheted, hívjátok át a barátokat, vagy mozduljatok ki egy buliba közösen. Hangsúlyt kell, hogy kapjon a mozgás is és az egészség, mert tapasztalhatsz olyan intőjeleket, amik fizikai állapotromlásra utalhatnak. Mozgalmas lesz a novembere az oroszlánoknak, munkahelyi és személyes problémák üthetik fel a fejüket ebben a hónapban, ráadásul ömlesztve. Ha ez nem lenne elég, családi viszály is felütheti a fejét, ami, bár az oroszlánnak ehhez semmi köze, mégis negatívan érintheti. Tanácsok novemberre: ha oroszlán a csillagjegyed, érdemes kikérni több ember tanácsát is, de nem mindenkire érdemes hallgatni is. November a hálaadás időszaka, és oroszlánként fontos dolog, hogy hálát tudj adni mindazért, ami körülötted van. Ne vedd magától értetődőnek a jólétet, a családot, mert sérülékeny lehet mindkét terület. Hallgass a megérzéseidre, mert nagyon jól szokott működni és eddig még sosem hagyott cserben. A szüzek számára munkahelyi konfliktusokkal és nézeteltérésekkel indulhat a novemberi hónap. Visszatérő problémáról van szó, így a probléma gyökere könnyen lehet, hogy a nem megfelelő kommunikációban vagy stílusban rejlik. Ülj le, és gondold végig a mondandódat, mielőtt rázúdítod az ominózus kollégákra a haragodat. A harag csak újabb haragot szül. Tanácsok novemberre: ha szűz csillagjegyű vagy, a nyílt és őszinte kommunikáció a legtöbb problémát képed megoldani. Legyen szó munkahelyi, magánéleti vagy családi vitáról. Légy őszinte másokhoz is és saját magadhoz is, hogy visszatérjenek a dolgok a megfelelő kerékvágásba. A mérlegek számára nagyon jól fog alakulni a november mind anyagi szempontból, mind az érzelmek megélésre területén. Kifejezetten nagyvonalúan költekezhetsz ebben a hónapban, de vigyázz, csak addig nyújtózkodj, ameddig a takaród ér. Később jól jönne, ha most tudnál tartalékot képezni egy-egy váratlan kiadásra. Ha szingli vagy, akkor betoppanhat az életedbe egy szőke herceg is akár. Ha van már kapcsolatod, vagy házasságban élsz, akkor egy romantikus hétvégével fűszerezhetitek meg az őszi összebújós hangulatot. Élvezd ki, hidd el, lelkileg is fel fogsz töltődni és a kapocs is mélyül majd közöttetek. Ha friss még a kapcsolat, akkor figyelj arra, hogy ne vonj le elhamarkodott következtetést a másik félről. Kérlek, iratkozz fel a csatornára, ha eddig még nem tetted volna meg, és nyomd be a csengőikont is, hogy az elsők között értesülj a legfrissebb tartalmakról. Ha szeretnél személyes előrejelzést is, semmi akadálya, ehhez minden elérhetőséget megtalálsz a videó alatti leírásban, valamint a Facebook oldalamon. Lehetőség van a személyes találkozóra is, ehhez szintén minden infó megtalálható a